ezúttal a keverésnek a fontosságáról szeretnék beszélni, hogy hogyan lehetne keverni egy csomagkártyát, de mielőtt ezt elkezdeném, elmondom, hogy a lapok ezúttal sorba vannak rakva. Tehát ez azt jelenti, hogy pikk, kör, treff és káró, és egyúttal számsorrendbe is, tehát áztól királyig. Ez a rendes gyári beállítottság egyébként a paklinak, tehát mikor legyártják, akkor ezt a sorrendet láthatjuk, hogyha kibontunk egy új csomagot. Nos, hát nézzük meg, hogyan is lehet keverni. Az első keverés, amit bemutatnék, hát ez egy ilyen hagyományos keverés, ezt inkább csak otthonra ajánlom, mert nem igazán mutat jól mondjuk egy kaszinóban, de talán egy kicsit már közelebb vagyunk, hogyha így keverjük meg a kártyát, ugye ez az asztalon történik, ez a riffle nevezetű keverés, de ez így nem igazán jó, ezt nem szeretem így. A legjobb, hogyha össze is tudjuk a lapokat törgetni. Tehát szépen összeigazítjuk, még akár el is lehet utána emelni. Ezután jön a legjobb keverés, az asztali keverés, amikor gyönyörűen összetoljuk a lapokat az asztalon, összepergetjük, még meg is lehet tetőzni egy kicsit néhány emeléssel, és megmutatom ezt még egyszer, mert tényleg ez a legfontosabb, leghasználatosabb keverés. Ugye látszik, nem egy tökéletes, de a lapok azok keverednek, és megteszi a magáét, ez a lényeg. Össze is toljuk, igazítjuk. És ezután még természetesen el is szokás emelni a kártyát, egy jó néhányszor. Ennek is vannak különböző módjai. De egy dologra azért figyelni kell, hogy kivel ülünk le kártyázni. Mert az, hogy valaki ezeket a keveréseket használja, nem feltétlenül jelenti azt, hogy ő tisztességesen is játszik. Ugyanis ha most megnéznénk a kártyák sorrendjét, akkor még mindig ugyanabban a pozícióban vagyunk. Mondtam, hogy a pikkel kezdtünk, kör, treff, káró, az összes lap sorrendbe. Hát vigyázzunk, hogy kivel ülünk le kártyázni.